tudtam tartani veled az irámot, Francesco! Folyton előre ravasz! Én meg csak kaslatok utána! Jó, hogy szaladtam, Magdaléna! Ha nem szaladok, akkor utolér a gazdasszonynak a kutyája! Annak az asszonynak a kutyája, akinek elcsettem a tojásait a tyúkolból! Na, ide figyelj, Francesco! Egy valamire való rúg a ravassággal csalja ki az öreg asszonytól a tyúkok tojásait! Meg aztán a dekorodban! Nem árt egy kis elővigyázatosság! Nem tudsz már szaladni, Francesco! Az bízd a fiatal tolvajokra! Mi csoda, bírom az iramot! Hiszen látok, hogy most is megmenekültünk, pedig hogy üldözött a gazdasszony kutyája! Persze, Francesco, persze! Mert az is már 100 éves! Tudod mit? Azt irigylem benned, Magdaléna, hogy olyan szépen tudsz hízelegni, hogy még a legtapasztaltabb formát is megtéveszted a nyájas dörgölőzéseddel. Ne csüggedj, Francesco, előbb-utóbb minden megtanulható. Na jó, na, ide figyelj, Magdaléna. Ott volt az a 3 tojás. Az egyiknek megkaptad a felét. Na, de azzal nem rakom jól. Hát 3-at ennél igazságosabban nem tudtam volna elosztani. Francesco, ez itt nem mehet tovább. Valamit ki kell találnunk, pénzhez kell jutni. Ha? Na. Nekem van is egy ötletem. Tehessük magukat szegény szerencsétleneknek. Mi van? Kandics. Én meg majd eljátszom, hogy vak vagyok. Akkor már mindenki szánakozni fog rajtunk. Érted, Francesco? Önszántukból adakoznak majd. Micsoda? Játszom el, sárga vagyok. Én. Aki még ennyi idősen is fürdén vagyok, mint egy nyúl. Francesco, a szükség törvényt volt. Na, te jön valaki! Ne feledd, sárga vagy, én meg vak! Ahó, ahó, vándorok, merre, merre! Hát mennék, csak hát nem látom az utat, szegény barátom meg sárga, alig tud menni, igaz, Francesco? Igen, alig, én nagyon szívesen útba igazítanálok benneteket, de az az igazság, hogy sem tudom, hogy merre járok. Tudjátok egy csak, hogy csapangolok a nagyvilágban. Az apukámnak szeretnék segíteni, mert nagyon szegény. És elhatároztam, hogy szerzek neki pénzt. Szerzel pénzt? Tehát akkor te is tolvaj vagy, ugye? Hallgass már, Francesco! Bocsánat! Miért? Ti talán tolvajok vagytok? De hogy is látom, milyen jó humora van ennek a Francesconak. Még ilyen szerencsétlen sántán. És csak az a fontos számára, hogy másokat felvidítson, hogy másokat nevetni lásson. Ó, milyen jó fit lélek! Távol álljon tőlem, hogy magamat dicsérjem. De én sem szeretem, hogy a szárakoznak rajta, ha észreveszik, hogy van valami. Mi az a két jó cimbora? Nagyon örülök, hogy találkoztunk. Részünkről a szerencse. Egyedül, hogy bemutatkozzak. Magdaléna vagyok, a vakmacska. Az én nevem Francesco! Engem pedig Pinocchio-nak hívnak, és szerfeled boldog vagyok, hogy találkoztunk. Ne haragudjatok, de nekem most már tovább kell mennem. Tudjátok, van 3 ezüst tallérom, de az nagyon kevés, ugyanis az apukám iskolába iratott, és fizetni kell a tanítónak, meg füzetet kell venni, meg könyvet. Igaz az igaz, hogy nem nagyon fűnik a fogam a tanuláshoz, de nem szeretném, hogy az apukám szégyenkezzen miattam. Jó, de mit is mondtál, hogy 3 tallér? Hát az rengeteg! Abból rengeteg tojást tudnánk venni! 20-30-at, de sajnos nekünk egy sincs! Tudod, hogy kedves Francesco! Igen? 3-ból nektek adok egyet! Nekem úgyis nagyobb szükségetek van rá, mint nekem! Én pedig majd az utam során feltalálom magam, és a 2-ből csinálok 6-ot, 8-at, 10-et, 100-at! Ne beszéljünk erről tovább! Jó, elfogadjuk! Ne! Nem fogadjuk el ennek a szegény fiúnak az 1 tallérját, olyan fiatal, még előtte az élet, nekünk már úgyis mindegy. De fogadjátok el bátran, én nagyon jó szívvel adom. Nem, Pinocchio, szó sem lehet róla. De segíthetek neked. Hogyan tudod megsokszorozni munkanélkül is a pénzedet? Munkanélkül? Bizony. Hogyan? Bizonyára nem tudom.
fiatal vagy és siedel, hogy te most itt a bűvös téren jár. A bűvös téren? A pénztermő fánál! Pénztermőfa... Megbocsás, kedves Katalina, tudom, hogy vak vagy, de ezen a fán nincs pénz. Még egy pacak kukacrákban vagyok sem, nem hogy pénz, meg tallér. Persze, hogy nincs rajta, mert leszületelték. Érted? Az összes Francesco, igaz Francesco? Igen. Rengeteg pénz volt rajta. Ez csodálatos. Nos, Pinocchio, ásd el a pénzedet, az összeset, ide, ide a fotövébe. Aztán van itt egy patak 100 méterre, hozzá van a vizet locsolták, aztán pihenjél le, majd ha felébredtél, kinő egy másik fa, tele pénzzel a termése, tallér lesz, arany, a csillámra tallér! Ez fantasztikus! Bizonyám győzze, csak szüretelni a rengeteg pénzt, aztán rohamodsz vissza az apádhoz, és vehettek egy házat. Mit házat? Palotát! Igen? Igen, palotát, igen! De jó, köszönöm szépen, kedves Magdalena, tudom, hogy el is állok gyorsan. Ide, ugye? Oda, a katonébe. Mondják, hogy csak milyen méreti álmodása? Ne ásd túl mélyre, akkor nehezebb lesz kikotorni. Ja. Hadd már, Francesco! Hadd! Úgy van már, kikotornák, én kilátsz, hogy bárki bármit is elás, ide ne ássad túl mélyre. Nehezebben fog kibújni a termés. Kész is van, beletetszem. Csak 2 tallért tettél bele. Tedd bele a harmadikat is. Egyet magamnál tartok a biztonság kedvéért. Na várjunk csak. Honnan tudod, hogy te, hogy csak 2 tettem bele? Pinocchio, aki nem lát, annak sokkal kifinomultabb a hallása. Csak 2 tallért hallottam csörregni, tedd bele a harmadikat is. Bízz benne! Befogadj! Így, légy, benne van mind a 3, ráteszem ezt a levelet is. Hogy tudjam, hogy hova tettem? Na és most, úgy vízért? Vízért, igen, már is megyek, csak előtte. Ez jó is lesz. Ebből a laplevélből formálok egy küblit, és majd ebbe hozom a vizet. Megyek! Ne! Arra van a patak, Pinocchio! Mi, amíg elviszik a kincsedet? Gyere, mindjárt tök! Óriási Magdalena! Hogy neked mennyi eszed, hogy mihez kezdenék én nélküled? Ne beszélj annyit, Francesco, hanem inkább kotort ki! Csak kotrom! Siess még, mielőtt visszaér. Elviszem a zsebembe! 3 tallét! Mire fogjuk ezt eltölteni? Fogjuk? Talán fogom! Az én ötletem volt, az én szellemi terméket! Nem, a Francesco, de majd te is kaphatsz belőle valamit. Igazad van, kedves Magdalena, oda is adom neked, tessék! Na, jól van. Na, és most szépen állt vissza, Francesco. Igen, drágám, ásom. Úgy, ahogyan volt, ne feledd a fa levelet. Igen, itt van. Az eredeti állapotot kell visszaállítani, nehogy gyanút fogjon. Kész vagyok. Jövök már. Jövök csak óvatosan, nehogy zilatom. Itt van, itt van, ahol a fa levél, ahogy hagytad. Ügyes vagy, Pinocchio, és most pihenj le. Mire felébredsz? Kinő, a pénztermőfa. Csak győz születelni. De nekünk most már mennünk kell. Még rengeteg földi halandót kell felvidítanunk. Viszlát! Viszlát! Várjatok csak! Mi van? Köszönöm szépen a jóságotokat, és legfőképp a barátságotokat, hogyha Geppetto van, egy kastélyban fogunk lakni, majd megmondom neki, hogy mindent nektek köszönhetünk. Nem! Nem, Pinocchio! Minketek se említ! Hadd higgye az apád, hogy csak neked köszönheti a mesés vagyonát! Ciao, Pinocchio! Ciao! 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 Vigyázzatok magatoknak! De elállósodtam! Igen, megfogadom Magdalena tanácsát, és lefekszem mondjuk ide, ennek a fának a tövébe, és majd holnap reggel
frissült elő erővel látok neki. Hely a tallét a születeléséhez. Segítségével megsokszoroztam a pénzt, amit attól a gonosz bábjátékostól szereztem. Ugye segítesz nekem a pénz leszületelésében? A pénzt nem szokás születelni. Azt nehéz munkával keresik meg. Persze, az ostobák, de nem az olyan rátermett legények, mint én. Azok egyszerűen fogják és leszületelik a fáról. Erről nincs... Mi? Nincs? Ajaj, pedig... Ezen az oldalon van? Nem. Miről zajbázik össze-vissza? Találkoztam két kedves vándorral, Magdalénával, a vakmacskával, és Francescóval, a sántalókával. Ők mondták, hogy ássam el a pénzemet. De hozzak a patakból vizet öntözzem meg, utána nyugodtan feküdjek le is reggel, amikor felkelek, és most majd születeljen le az új vádomiről, tallért lehet szedni rengeteg csillogó, villogó aranytallért. Ó, te ostoba, oktalan kék! Hát Francesco nem sánta. Sőt. Korához képest igenis fürge. Magdalénának meg olyan a szeme, mint a sasé. Talán ismered őket? Ó, őket mindenki ismeri. A két hazugtól vagy, téged is rászedett. Rászedtek volna? Akkor lehet, hogy nem igaz a pénztervő? Na, várjunk csak, most megnézem. Azt mondja, hogy kereshetem. Sehol, hűt helye! Heted-hét határon túljárhatnak a pénzeddel. Kiszedték. Biztos akkor, amikor elmentem a patakra vízért, jaj, tücsök, most mit csináljak? Remélem, nem kell több bizonyíték. Egy gyereknek otthon a helye. Most pedig induljunk haza Gepettóhoz. Holnaptól pedig zár rád az iskola! Nem tehetem, kicsit. Nem mehetek haza üres kézzel, nem hozhatom Gepettót szégyenbe. Bocsáss meg, de megyek tovább! Megyek! Hova mész? Várj már, hallod? Várj meg, ne csinálj semmi ostobaságot! Hova? Várj meg! A csodába erre én sem számítottam. Most már tényleg haza kellene menni ennek a kislegénynek. Fájnak a lábai. Hiába, nem való már nekem ez a sok rohangálás. Újj ki magad, Gepettó. Tündér, de jó, hogy hallom a hangodat. Én mindig itt vagyok. Mindig segítek és vigyázok rád. Ugye Pinocchionak is segítesz, ugye nem lesz semmi baja, ugye meg lesz. Nyugodj meg, ez csak a dac korszak. A gyerekek szeretnek ellent mondani a szüleiknek. Aztán egy idő után, ki előbb, ki később. Te belátják, hogy az idősebbek, tapasztaltabbak csak jót akarnak. Mondd csak, Tündér, elrontottam valamit. Talán nem kellett volna erőltetnem azt az iskolát. Dehogy is rontottál el semmit, Gepettó. Te csak azt teszed, ami egy rendes szülőnek a dolga. Nem kiheltek tovább. Csak a tenger, még nem láttam. Megyek az Adria felé, hát ha ott megtalálom! Micsoda kalamajka! Hirtelen nagyon sok dolgom lett. Azt hiszem, először is török egy kis bors ennek a két csalónak az orra alá. Utána pedig minden varázsát megtenyetve. Segítek, Gepettónak!
hogy megtalálhassa Pinocchiót. Sőt,
Nem csak a rosszakat büntetem meg, hanem azokat is, akik hazudnak, mert az sem szép dolog. Ha már a fülüket megnövesztettem, hát megnöveztem az orrukat is. Mostantól nőjön ötszörösére az orra annak, aki hazudik. Rigóének pacsirtadal, erdőparka tolla, aki füllent, aki hazug, nőjön meg az orra! Csak tudnám, hogy mi van odaírva. Na jó, lehet, hogy néha mégis jól jönne az iskola például most, mert akkor el tudnám olvasni, hogy hová vezet ez a kapu. Szintzer, Stancsik, nem ide jöttél. Légy üdvözölve, engem Pinokkiónak hívnak. Miféle fura szerzet vagy te? Olyan vagy, mint egy kisfiú, és mégis két hatalmas szamárfül van a fejeden. Egy pár perccel ezelőtt a parkban mindenkinek kinőtt a füle. Ha te is szeretnél ilyen füleket, lépj be! Egy taléra beépve is lehet, hogy neked is kell. Nagyon kedves vagy, köszönöm szépen, én nem szeretnék ilyen füleket, meg aztán tudom, pénzem sincs. De figyelj csak, azért mondd már el nekem, hogy mi van ebben a parkban? Micsoda, nem tudod. Azt hittem, direkt ide jötted. Ez a legcsodásabb park az egész világon. Ez ugyanis a rossz gyerekeknek a parkja. A kis szeded a belépő. Itt maradhatsz akár életed végig is, és csupa szórakozás lesz az egész életed. Csupa játék, móka, vacsorás, vagy nyalóka, vattacukor, fagyi. Köszönöm, nagyon kedves vagy, de nekem mennem kell tovább, mert segítened kell az apukámnak, úgyhogy szia! Tehát ott vagyunk, menteleget. Nemrég Francescót, a Lukát és Maddalénát, a bocskát kísértem be a parkba. Francescót és Maddalénát, a két dosz fickó. Ők vették el a pénzemet. Lehet, hogy bemegyek. Mégis bemegyek. És visszaszerzem, ami az enyém. Azt, hogy okosan szerzett vissza, két talér volt nálunk, azt is odaadták a belépéért cserére. Ilyen dolgokra költik a pénzemet? Na jó, bemegyek és nyakon csípem őket. Hú, előfizes ki a belépét. De hiszen elszedték tőlem. Na jó, most meg vagy. Most már aztán tényleg elég legyen. Indulás hazafelé. Holnapból pedig várnád az iskola. Nem tehetem, tücsök. Vissza kell szereznem a pénzemet. Aj, nem fontos a pénz. A világ összes kincsénél többet ér zsebetónak, hogyha megölelhet téged. Na ide figyelj, tücsök. Bemegyek. És kész.
Menj haza, előkerültem. Segítettem neked eddig is, most is melletted állok. Nem bízhatom másra. Magamnak kell megtalálnom. Három napja, hogy eltűnt, három napja keresed. Most lemosom magamról az útporát, felfrissítem magam a tengerbe. Addig nem térek vissza, amíg Pinocchiót meg nem találom. Geppetto, nem érjük, engem ilyenkor még nagyon veszélyes lehet. Egy dologtól félek, hogy nem találom meg a fiamat. Geppetto, kérlek, ne! Csak hogy végre megérkeztem, a tenger, a hatalmas, a végtelen Adria. Megérdemeltem. Megérdemeltem. A füleimet is, meg az orromat is. Hallgatnom kellett volna Geppettóra, és nem megijedni ennyire az iskola szó hallatán. De most már tudom a sorrendet. Először tanulni, és csak utána dolgozni. És ezt a saját bőrömön kellett megtapasztalnom. Geppetto! Drága apám! Nagyon hiányzol! Remélem, én is hiányzom neked. Na jó, hazamegyek. Na de, várjunk csak merre. Hiszen jöttem jobbról, balról, keresztbe kosnú szana meg színjel, de az utat azt nem jegyeztem meg. Most mit élő legyek? Tenger! Hatalmas Adria, kérlek, áruld el nekem, hogy merre találom az utat Geppetto házához. A tengernek csak morajlása. Jó tanácsokat nem tud adni? Ne, kérlek szépen, kérlek, rám se néz, menj innen minél gyorsabban. Előtt nem kell szégyenkeznem. Nekem köszönheted a szamárfüleidet, és az udósoknak járó hosszú orvodat is. Micsoda? Miért? Ki vagy te? Én? A kékhajú tündér vagy. Szemre való kisvölgy, nem mondom. És milyen sokat tud róla? Sokat? Többet mit gondolnád? Akkor talán Geppettót is ismered, és azt is tudod, hogy merre kell hazamenni? Geppettót már régebben ismerem, mint te. Talán már születésétől kezdve. Akkor kérlek szépen, segíts nekem, hogy hazamehessek és újra megölelhessem őt. Nem kell hazáig menned, hogyha találkozni szeretnél vele. Itt van ő is. Csak bement egyet húzni a tengerbe. Hogyha visszajut, akkor egyet hazamehet. Itt? Pont itt? De, hogy jött ide? És egyáltalán miért jött ide? Hiszen ez nagyon messze van a mi házunktól. Három napja téged keres. Gyalog jött, és nagyon el van keseredve, mióta eltűntél. De várom már, hogy újra láthassam. Azt hiszem, mindenek előtt vissza kellene, hogy varázsoljam a füleidet és a hosszú orrodat, hiszen Geppetto nem örülne, hogyha így látna téged. Meg tudnád tenni? Vagyis, hogy megtennéd, ha szépen megkérlek. Légy szíves. Na jó, megpróbálhatom. De ígérd meg, hogy soha többé nem fogsz hazudni. És a szamárfüledre sem fogsz rászolgálni. Becsület szavamra. Megígérem. Na jó, akkor legyen. Tengerc és törpegém, császármadár csóka, nőjön vissza aprócskára Pinocchio orra. Füles magulé, fehér gólya, gatyás őj és tecske, legyen újra fejeden a faragott fülecske. Eltűntek a füleim, éjjel, és az orrom is visszament, nagyon szépen köszönöm, tündér, köszönöm. Nincs mit köszönnöd, viszont Geppetto már elég régen elment. A tenger vize ilyenkor még nagyon hideg. Lehet, hogy nem bírta a szíve. És ez az egész én miattam van, Geppetto! Tündér, én megyek és megmentem Geppettót. Lehet, hogy elsodorta őt az északi áramlat. Ne, Pinocchio, várj! Thank you.
engem keresel. Ne haragudjám, hogy megszöktem otthonról. Bocsáss meg, ígérem, mostantól mindenben hallgatok rá. Dehogy haragszom. Nem volt bennem harag egy csöp, se csak végtelen szomorúság és fájdalom, hogy elveszítelek, meg félelem, hogy nem látlak. De most már itt vagy, én is itt vagy, és soha nem engedjük el egymást. De, mondd, apa, hol vagyunk? Egy hatalmas bál a gyomrába, mindkettőnket legyelt. De olyan apró falatok voltunk egy ilyen hatalmas cetnek, hogy észre sem vetted. Hát, egyelőre fogalmam nincs, hogy hogy jutunk ki innen. Abba, ahol van bejárat, ott van kiárat is. Keressünk egy hosszú botot, csikantozzuk meg vele a bárba szállítatását, tüsszentetjük, és majd kirepülünk egyenesen a tengerbe. Bátor kis legény vagy, és milyen kreatív. Hát mit veszíthetünk? Próbáljuk meg! De meg kapaszkodj belém jó erősen, nehogy megint elveszítsük egymást előtt. Ami de nekem az a botot, nekem hosszabb a karom. Igen. Jobban elérem vele a bálna szájpontlását. Készen állsz? Készen állok! Akkor rajta! Belőle Kamilla teát, teázgatunk, beszélgetünk. És holnap irány az iskola. Hazám, kimaradt egy hét. Sok pótolni valót van. Jó apa vagy, Gebetto. Köszönöm, Tündér, csak a dolgomat vég. Te meg kihez szóltál? Egy barátomhoz. Hiszen nincs itt senki. Jaj, hát tudod, Pinocchio, aki egyedül van, és társra vágy. Az, ha nem adatik meg neki, akkor keres magának valakit, akivel képzeletben beszélgethet, tanácsot kérhet tőle, elmondhatja neki búját, baját. De hiszen neked van tárcsad, itt vagyok neked én, nem? Sokáig nem voltál, addig bizony nagyon egyedül éreztem magam. Az én barátom egy tündér, a kék hajnal tündér. A kékhajú tündért. Vele beszélgettem mindig. Képzeld, a kékhajú tündért én is ismerem, én is beszélgettem vele. Te is egyedül voltál. A kékhajú tündért én is ismerem. Hát, te csak, de jó, hogy újra látlak. Úgy látszik, én nem voltam elég jó társaság Gebetto számára. Jaj, tücsök, hát ne duzzogjál. Sokszor nem tudtam volna elaludni. A régi-régi nótád hallottál. Szóval ott tartottam. Jó apa vagy, Gebetto. Most már van társa is. Persze a köcskön kívül. Lehet, hogy most már kevesebbet fogunk beszélgetni. Mégis úgy érzem, tartozom még neked valamivel. Egész életedben gyermekre vágytál.
Aztán faragtál magadnak egy fabábot, akit úgy szeretsz, mintha igazi gyermeked volna. Inokio is bebizonyította, hogy hűtársad lesz, és segít majd neked öreg napjaidon. Úgy döntöttem, hogy Pinocchio a fabámat egy igazi kisfiúvá változtatom. Igazi kisfiúvá? Hát ez csodálatos tündér. Már egy szülőnek teljesen mindegy, hogy milyen a gyermek. Lehet sovány, kövér, nagyfűrű, hosszú orrú, egyformán szeret. Nem az a fontos, hogy milyen, hanem az, hogy igazán tudjon szeretni. Teljesen igazad van, Giamatto. Én mégis úgy gondolom, az életnek az a rendje, hogy húsvér embernek húsvér gyermeke legyen. Csúszka, Cambó, Barátléce, Kánya, Hattyú, Cinege, Geppettónak most azonnal legyen húsvér gyermeke! Thank you.